Szólítóban a harkovi születésű Szergej Malcsuk, 13 mérkőzés. Kedves nézők, azt hiszem, hogy nem tévedek semmit, ha azt mondom, hogy egy hatalmas csata elé nézzük, méghozzá középsúlyban. Képen az ukrán Szergej Marcsuk, akinek eddig 14 profi mérkőzése van, és mind a 14-et megnyerte, és ebből figyelem, 10 a KO. És ami még érdekes, hogy Harkovban él, és ott is szokott néha edzeni, de a Vasasban is tréningezik olyannyira, hogy Veles László, Kótai Mihály menedzsere a szárnyai alá vette Marcsukot, és tulajdonképpen magyar licenszel boxol a mai mérkőzésen. Ellenfele az olasz származású, de belga állampolgár Alex Polizzi. Neki már nem makulátlan a mérlege, 14 győzelem mellett van 3 veresége és 2 döntetlenje, 5 KO-val fűszerezve. Marcsuknak, mint említettem, 10 a rövidebb mérkőzés, egy óriási győz a 2. Marcsukot láthattuk, pontosabban hallhattuk egészen pontosan a Sport egy legutóbbi gáláján, amikor is a belga, szintén belga Ázsó ellen 2-szer volt padlón Szergej Marcsuk, és onnan is meg tudta nyerni a mérkőzést. Fekete nadrágban tehát az ukrán. Nyolc menetre van kiírva a mérkőzés. Elég hosszú csata lehet. Remekül hajolgat Marcsuk. Az a terv, hogy akár Budapestre is költözhetne, és akkor már biztosan hosszú távon edzhetne a Vasasban, és versenyezhetne magyar színben. Szergej Marcsuk. Eddigiekben egy olyan kérés jött a magyar profi ökölvívó ligához, hogy Marcsuknak szerezzünk egy olyan munkavállalási engedélyt, amivel folyamatosan Magyarországon tartózkodhat, és hát ezügyben már léptünk is az ukrán konzulátuson, és próbálunk eredményeket elérni ilyen tekintetben is. Fantasztikusan nagy harcos, óriási szíve van Szergej Marcsuknak, nincs elveszett mérkőzés a számára. Majd a mérlegéről beszélünk az első szünetben, neki is, meg Polizzinak is. Marcsuk tipikusan ukrán iskolát boxol, jó zárt alapállásban jobbra-balra hajolgatva veszi el az egyeneseket ütő ellenfél elől a fejét, és abból próbál rövidkoros horgokat elhelyezni. Ezt próbálja fölmérni most is, nagyon koncentrált testre üt egy bal felütést, aztán majd megpróbálja jobbal is befejezni, ahogy én látom a felkészültségéből. Nem nagyon éri el a szurkáló bal kezével Polizzi az ukrán. Ezt is remekül védte le. Elmenekült a helyszínről Polizzi, nem maradott a köteleknél. Szép. Ütőtávon kívül egy jól precízen kivitelezett bal felütés Marcsuktól. Egyértelműen Marcsuk az, aki irányít, próbálja szorítók közepét uralni, próbál középen maradni. Nagyon szépen hajol el az ütések elől, és közel kerülve Polizzit megüti jobbal ballal rendszeresen. Testre 2 Polizzi. Charleroi-ban él, Belgiumban. A nevéből is látszik, hogy olasz szülők gyermeke. Apró szurkák ballal Marcsuktól. Méricskéli a távolságot, megpróbálja bemérni magának Polizzi fejét. Polizzi érzi azt, hogy nem szabad neki közel maradni, ezért táncol el jobbra-balra, előre-hátra, mert hogyha helyben marad, akkor fix támadási pontot ad Marcsuknak, és Marcsuk azt könyörtően ki szokta használni. Vége van az első menetnek. Marcsukról azt tudjuk, hogy még a volt szovjet bajnokságban ezüstérmet szerzett a 80-as évek végén, ami azért nem rossz eredmény, azt hiszem, hiszen ott még mindenki indult. És korábban volt 4-szeres ukrán bajnok is, mielőtt a profik közé átállt Szergej Marcsuk. Nagy Gyula segíti a munkáját most a mérkőzésen, illetve Olaf Schröder van még ott a szorító sarokban az univerzumtól, a Polistól. Éppen az a férfiú, akinek a kezét láthattuk egy pillanatra, menedzseri teendőket is elvégzi, de mellette a kátmeni munkát is.
Igen, egy dúsgazdag bankember Németországban, hát tulajdonképpen a Polish Box Promotionnál Kótainak is ő biztosítja a hátteret anyagiakban, ugyanezt teszi Marcsukkal, de ő egy olyan pénzember, aki imád ott lenni a szorító mellett is, és cutman szerepet lát el, nagyon jól kezeli egyébként a versenyzőket, ő az, aki kenegeti őket, ő az, aki vigyáz a repedéseket, időben leápolja, nagyon nagy szakértelmet vetett már szorítósegédi feladatok ellátásában is. Természetesen nem tévesztendő össze az edzővel, ő taktikai utasításokat, egyebeket nem ad, csak a versenyzők ápolásával van elfoglalva a szüneten. Rimovszki Szabolccsal is szokott kesztyűzni Marcsuk, ugyanaz a súly, középsúly, 72,5 kg körül van a súlya mind a két fiúnak. Kétszer boxolt Ázsolyéval Marcsuk, egyszer kikapott tőle, egyszer pedig legyőzte a legutóbbi mérkőzésén, és egy évet kihagyott korábban sérülés miatt 99-től kezdve. Továbbra is folyamatosan Marcsuk az, aki irányítani próbál, viszont Polizzi egyelőre nagyon jól megoldja azt, hogy ezekből a bekerítésekből szépen szabadul jobbra-balra elmozogva nem fogadja el a verekedést, nem fogadja el a belharcot, ennek ellenére Marcsuk néha megtalálja őt. Igen, ezt kénytelen volt lenyelni, ezt a jobbkezest most Polizzi. Nagyon szépen indította el Marcsuk, és be is tudta fejezni. Sok levegőt is üt persze mellette Marcsuk. Egyértelműen támadó, szellemű, ökölvívó Marcsuk. Polizzi inkább kivárásra játszik, másodszándékból próbál meg ütni, kontrázni. Most például ő indított érdekes módon, és talált is balkézzel kétszer. A két fiú alkata egyértelműen meghatározza a küzdelem modorát, tehát itt Polizzinak esélye nem lenne akkor, ha ő összeállna verekedni Marcsukkal, épp ezért próbál hosszú egyenesekkel távolról operálni, még Marcsuk mindenképpen a jobbra-balra hajlásokkal közel kerülni, és abból megütögetni az ellenfelet. Polizzi is találkozott már Ázsolyéval, neki is egy győzelem és egy vereség a mérlege, nagyon szép jobbkezes, ütött Polizzi, de utána azonnal ott volt a válasz, amit postázott az ukrán. Megjön a közönség hangja is, 40 másodperc a másodikból. Talán Marcsuknak még egy kicsit közelebbről kellene indítani a támadásait, mert azért üt annyi luftot, mert nagyon messziről indít, és ebből eredően a rövid karjaival, a még ráadásul hátralépő Polizzit nem tudja utolérni, nem tudja elérni, nem tud elég súlyt adni az ütésekben. Mind a két oldalon kigyulladhatott volna a találatot jelző lámpa, ha ilyen lenne. Hogy de szép volt! Bizony nagyon jó tempóban ütött ütés volt. Tökéletesen végrehajtott ütés Marcsuktól. Ezzel akár a menetet is elvihette az ukrán. Jó két első menet. Igen, és az első két menet alapján Marcsuk némi előnyre tett szert. Nagyon meghatározó az, hogy ő az, aki támad, ő az, aki irányítja a küzdelmet, ő az, aki megpróbálja uralni a szorítót, és emellett, ami a lényeg az ökölvívósnak, ő az, aki többet talál. A harmadik menet következik majd. Egy kis lassítás. Megpróbálja ráerőltetni az akaratát Marcsuk Polizzira. Ehhez remek kondíció kell, hogy végig presszionálni tudja a belgát. Igen, talán az egyetlen dolog az, hogy még egy picit közelebb kéne lopnia magát ezekkel az oldalra hajolgatásokkal, még egy picit közelebb kéne kerülnie Polizzihoz, azért, hogy kicsit leredukálja ezt a sok luftot, akit üt, mert egyelőre sok luftot ütött azzal együtt, hogy sokat talált is, de ezekben a luftokba ki lehet fáradni. A kezdésből úgy néz ki, hogy ráküldte Szabó Gyula Marcsukot az ellenfélre, nagyobb aktivitásra serkentette, ritmust váltott Marcsuk, és megpróbál sűrűbb lenni, többet ütni. Villámgyorsan megint kiosztott egy jobb forgot, Marcsuk. Testre kettőt, aztán fejre búcsúzik. Sokkal nagyobb iramban, tempóban kezdte ezt a menetet, mint az első kettőt, pedig ott is nagyon jó volt az
szerintem. Polizzi a legutóbbi mérkőzését elvesztette Antonio Perugino ellen, egy nagyon jó nevű olasz, méghozzá Paduában, Olaszországban, de csak pontozással 6 menetben, és amit még el kell róla mondani, hogy még soha nem ütötte ki senki, sőt még padlón sem volt Polizzi, tehát ez a ragyogó védekezését támasztja alá. Elsősorban lábon mozog nagyon jól, nem lehet őt megtalálni, nagyon szépen elmozog Marcsuk elől is jobbra-balra, és ugyan talál Marcsuk, de gondot okoz neki közel-térfőzni. Igen, hát ha nem nyújt biztos célpontot az ellenfélnek, akkor ugye nem lehet akkora az ereje az ütés, hiszen egy mozgó célpontot nehezebb eltalálni, és megvan hozzá az erőléte is Polizzinak, hogy ezt végrehajtsa. Mind a ketten, szurkákkal, a jobb kezest elindítja most Marcsuk. Az első mérkőzés ebben az évben Szergej Marcsuknak. Még a december 14-i gálán boxolt, amikor Kótai Mihály is győzött. Nagyon szépek ezek a jobbra-balra hajlások, körhajlások, nagyon jól veszi el a fejét a hosszú csápoló egyenesek elől, és aztán ha közel kerül, akkor kegyetlenül üt testre, fejre. 3-at, 4-eket is üt Szergej Marcsuk. Szép sikere az volt, hogy most ebből a 3-4-ből egy talált mindösszesen, és ez, amit mondtam, hogyha túl távolról indít, akkor nem talál. Ügyesen kontrázta meg most Polizzi. Úgy, de kemény jobbkezes megint Marcsuktól, pontosan keresztbe verte a belgát. Szép az előkészítő balos, még erő is volt benne. Alaposan meglepte vele Polizzit. Színesen sokféle ütést kihasználva boxol Szergej Marcsuk. Igen, most a balkész kerül elő az Arsenalból, és nagyon pontosan üt most Marcsuk. Megint. És ebből a jó hajrával én azt mondom, hogy megint elvitte ezt a menetet Marcsuk. Én is így láttam, és az a helyzet, hogy nagyon-nagyon jól üti Marcsuk ezt a jobb egyenes balhorog kombinációt, és ebben a jobb egyenes balhorog kombinációt nem az a lényeg, hogy jól üti, nem direktben üti, hanem megvárja, még az ellenfél kiütötte magát, és amikor visszafelé mozog a keze az ellenfélnek, akkor lép oda, és akkor üti a jobb egyenes balhorogot, és ha a jobb egyenes még nem is talál, de a balhorog már biztosan eléri az ellenfelet. Nézzük csak, itt a jobb egyenes, rá a balhorog, most épp a jobb egyenes talált, és a balhorog. Teljesen tudatosak ezek az akciók, ez pedig az a gyönyörű szép bal egyenes. Mindig bőven, ne várja meg, hogy ő kezdjen, ne várja meg, hogy ő kezdjen. Szép balhorog is. Cselezi, le gyomorra. Na hallgassuk Nagy Gyulát, Gyugyó bácsit. Igen, mindenféleképpen ugye támadásra ösztökélte Gyugyó bácsi Marcsukot, amit tulajdonképpen a harmadikban végig le is hajtott. Neki kell dominálnia a ringben, nem szabad, hogy engedje, kibontakozzon a Polizzi. Igen, hallottam, Gyugyó bácsi azt mondta, hogy ne hagyjad, hogy ő kezdjen, cselezzél, és a cselezésből te kezdjél ütni. Hú, de kemény! Meg is rogyott Polizzi, meg is rogyott, annyira tisztán maradt a feje, hogy azt csak el kellett találni, Marcsuk pedig megtette ezt a szívességet. Hatalmasakat fújtat Polizzi, biztos, hogy benne van még az ütés, de föláll 8-nál. Nem sok jót jósolok szegény Polizzinek, ez most egy nagyon-nagyon tiszta ütés volt, és nagyon jó tempóba ütötte megint azt a jobb egyenest Marcsukat. Szerintem be akarja ő fejezni ezt a meccset. Veres László azt mondta, hogy ez egy vízválasztó mérkőzés Marcsuk számára. Ha ezt hozza, akkor megvan a 15. győzelme, és az már azt jelezi, hogy elindul egy olyan úton, közben ismét számolni kell Polizzira, aminek a vége egy címmérkőzés lehet. Tehát tulajdonképpen ugyanazon az ösvényen halad, amelyen Kótai Mihály. Igen, az ennél a számolásnál én nem láttam komoly megütést, egy kicsit térdre esett ugyan Polizzi, de ez megint egy nagyon kemény jobb egyenes volt, meg is van. Igen. Most meg nem számol, tessék megnézni. Most meg megtörli és hagyja tovább, pedig most jobb egyenes, hát szépen keresztbe verte. Bár rá is tett még egy picit, azért Marcsuk fölborította Polizzit, de egyértelműen ez a menet az övé, akár be is fejezheti a meccset. Na most tudni kell a lengyel bíró korrigától, hogy körülbelül második-harmadik profi mérkőzése. Működött ő amatőr szinten, európai szinten is, de itt profiban még nem, úgy látszik neki ez egy kicsit még összekuszálja őt ez a mérkőzés, de
Marcsuk oldja meg a bíró helyett majd azt hiszem ezt a meccset. Hát teher alatt nő a pálma, ahogy szokták mondani, majd belejön Nalecki úr, Lengyelországból, ő a ringbíró, és Nagy Imre az egyik pontozó. Én szoktam mondani, hogy a versenyzők a tűzben edződnek akkor, amikor jó, eredményes amatőr pályafutás után mennek profinak, ugyanez vonatkozik a bírókra is. A jó amatőr bírókból nagyon jó profi bírók lesznek. Ezt példázza az első évét itt töltő Nagy Imre is, aki ragyogóan beilleszkedett és nagyon jól feltalálja magát a profi szorítókban is. Ugye volt világbajnokságon, volt olimpián, Atlantában képviselte még az amatőr körvívást, és néhány éve lépett át a profik közé. Igen. És ahogy te is mondod, nagyon tehetséges és sokra hivatott bíró. Korban is jól áll. Éppen ott van a háttérben Imre. Egyértelműen az ukrán támad, megint háromszor tisztán eltalálja Alex Polizzit. Ő már nagyon szeretne pihenni, pedig van még 15 másodperc a negyedikből. Ebben telnek a másodpercek, hogy fog Polizzi, ez megengedett egy ideig. Néha látják Polizzi fogvédőjét, ha közelebbi kép van, az olyan, mintha nem lenne csak két fog a középen, tulajdonképpen a fogvédője van így színezve, olyan, mint a foghias lenne. Igen, és az, hogy a fogvédője látszik, az azt jelenti, hogy most már nagyon-nagyon fáradt. Hiszen nyitott szájjal vette a levegőt, akár már a bőrén keresztül is. Alaposan elvesztette ezt a menetet, de nagyon kemény jobbkezes. Nem tudott állva maradni Polizzi. Igen, és nagyon-nagyon sportszerű volt Marcsuk, mert a térden lévő ellenfélre megindította az ütést, de aztán visszafogta, nem ütött már. Pedig a bíró nagyon le volt maradva az esemény. Kitűnő, szó szerint testcselt csinált Marcsuk, beijesztett és utána ütötte meg fejen. Ugyanez volt a másik is, ugyancsak jobb kézzel és ugyancsak fejre. Mindenki Gyugyó bácsia, nagyon szeretik Gyugyó bácsit a versenyzők, mert amellett, hogy egy nagyon jó elnézést a kifejezését pályaedző, mert tulajdonképpen ő Szántó Öcsi bácsi mellett működő pályaedző, amellett nagyon jó humorral megáldott ember és jól ért a versenyzők nyelvén. Jól jött az egy perc most Polizzinak. Ez a menet most számára nagyon fontos. Kiderül, hogy kitisztul-e teljesen, vagy pedig Marcsuk végérvényesen fölénybe kerül. És egy szép kombinációval indított Polizzi. Nem hagyja annyiban természetesen az ukrán. Oda szorítja a kötelekhez Polizzit, aki fölteszi a bal kezét, hogy megvédje a fejét, amelyet annyiszor már eltalál Marcsuk. Marcsuknak most arra kell vigyázni, hogy nehogy beleessen abba a hibába, hogy érzi a fölényét, elkezd ész nélkül támadni, elkezd minden áron kiütésre menni, és ilyenkor szokott lenni az, hogy görcsössé válik az ember, erőlködni kezd, nem jön ki a bunyó, és ebbe szokott a már megverve lett versenyző néha olyanokat beleverni, hogy akkor történik a meglepetés. Hát gondolom van annyi rutinja és esze ennek az ukrán fiúnak, hogy nem fog ilyen hibákat elkövetni a mai mérkőzésen. 20. mérkőzésen 28 éves Polizzinak, de megkockáztatom, hogy az eddigi legkeményebb ellenfele most jött el számára Marcsuk személyében. Most a kedves néző kiérezheti az én kommentálásomból, hogy egy picit azért Marcsuk oldalán állok természetesen azért, mert magyar istálóban boxol, magyar színekben boxol, magyar menedzserrel boxol, magyar edzővel boxol, hát valahol a mi fiúnk. Igen, de hát azt hiszem, hogy ezt nem kell megmagyarázni, ez teljesen természetes. Az már a nézőkre van bízva, hogy a személyes szimpátia alapján melyik ökölvívónak drukkolnak. Nagyon jó kondicionális állapotban van, nagyon együtt van a versenyző. Itt az 5. menetben is tulajdonképpen tudja folytatni azt a meggondolt, előremenő, ragyogó technikájú, jobbra-balra hajolgatást, és abból való ütést jól megoldja ezt a mérkőzést. Igen, ezt akartam én is mondani, hogy nagyon okosan boxol Marcsuk. A 4. menet után nem ment mindenáron a kiütésre, kivár. Megfelelő alkalmat várja. Tudja nagyon jól, hogy most már nyerekben van, óriási az előnye. Ha Polizzi nem tudja kiütni, akkor ezt a mérkőzést nem nyerheti meg pontozással. Ebben a menetben is jobb az ukrán, sokkal többet üt, és ami ennél fontosabb, többet talál.
És hadd mondjak egy érdekességet, nagyon jó szovjet iskolát, és nem szótévesztés, ez szovjet iskolát boxol Marcsuk, mert ebben van egy kis grúz, egy kis ukrán, egy kis orosz, egy kis örmény, tehát itt egy ötvözött suliról van szó, ami még ő rajta nagyon meglátszik, mert ő még azon a tejen nőtt föl, tehát ő tulajdonképpen ezt ötvözi magában. Volt kitől tanulni, hát a volt Szovjetunióban azt hiszem, hogy remek edzők dolgoztak, és ezek természetesen az eredmények is alátámasztják. Mélyeket lélegez, mondja Nagy Gyula Marcsuknak. Ott a tolmács. Igen. Cselezzen és lépjen elé. Ugyanazt mondja, amit én, hogy kicsit menjen közelebb, mert akkor nem üt annyi luftot. Azt nem tette, hogy nem üt annyi, csak közelebb küld. Hát a nemzetközi összefogás eredménye lehet ez a győzelem Szergej Marcsuknak, és ebben azt hiszem, hogy nagy szerepe van a magyar edzői karnak is. Nagy Gyula személyében egy kis dulakodás a 6. menet elején. Kicsit kezdi elveszíteni a türelmét Alex Polizzi, és ilyenkor becsúsznak szabálytalanságok is természetesen. Azzal együtt, hogy nagyon korrekt, tiszta mérkőzést vív a két fiú. Alig-alig kell a bírónak közbeavatkozni. Jó képességű, remekül felkészített ökölvívó Polizzi is a 4. menetben átvészelte a nagyon nagy bajt. És úgy tűnik, hogy kiszállt belőle, az ütés okozta fáradtság. Nagyon óvatosan kezdi a 6. menetet Marcsuk. Végül is nagyon vezet, akár rá is ülhet az eredményre. Bár ő nem az a bekelő típus, mi az, hogy nem? Egy villámgyors ritmusváltás. Igen, már nem volt a térde Polizzinak, ez nem volt egy szabályos ütés Marcsuktól. De most a helyzet az, hogy azért itt rájátszik a fiú, nincs itt gond, nézzük, hogy emelgeti a lábát. Kiszámolják. Kiszámolják, és fej-KO van. Ja. Reklamál a belga edző. Szó sincs, én nem tudom mit itt, tessék megnézni, teljesen tiszta a tekintete, semmi baja nincsen. Ő érezte azt, hogy ő el van verve, de csúnyán mondom. De érezte azt, hogy itt valamit kereshet, ha most ott marad fekve, és KO-t fognak hirdetni. Igen, szerintem. remek volt a kombináció, ami miatt már lement, és utána gyorsan a színészi képességeket is elővette a tárházból, és egy picit rájátszott. Na most aki ki van ütve, az nem tud így reklamálni, majd be fogják vágni ezt a témát, és nem volt azon kemény ütés. Nem, mert utána tud fogni. Nem, most üti meg, nem volt azon kemény ütés, és utána szépen vigyáz, hogy nehogy beüsse a fejét, úgy esik el. Úgyhogy nem volt ez sportszerűen dolog volt, de nem a mérkőzés befolyásoló tényező. Ezért nem szabad leléptetni az ellenfelet. Igen, a szabály az, hogy ha valamelyik testrészével érinti a talajt a versenyző, és az nem a talpa, akkor elvileg már nem lehet ütni. Na most aki meg van ütve, meg ki van ütve, az nem ilyen friss, mint most ez a fiú, és nem tudja így demonstrálni, színészkedve játszani azt, hogy mi minden történt vele. Hát ő vele az történt, hogy érezte azt, hogy nincs esélye ezen a mérkőzésen. Az egyetlen esélye az volt, hogy megpróbál itt majd ez az utánütés után egy kicsit szimulálni, és ebből magának hasznot kovácsolni, de hát itt erről szó sincs. A bíró jól döntött, amikor a KO-t hirdeti ki. A 6. menetben is kiszámolták Polizzit. Tehát Marcsuk sima KO-val nyerte ezt a mérkőzést, és megvan a 15. mérkőzésén a 15. győzelme és a 11. KO-ja. Remek meccs volt. Igen, hát addig mutogatja az edző, hogy mi történt, még ő is kap egyet. Most már ez lejátszott dolog.